reggeli. A Civil Rádió hétvége indító magazin műsora délelőtt 10 óráig. Belebotlottam egy reklámba, a Valdor Art reklámjába, amelyben azt tudtam meg, hogy indul az első online országos rajzfesztivál. Hát nem csak, hogy első, hanem különleges is, azt gondolom, mert hogy ilyet még nem csináltak. Aztán eljutottam Dorogi Andreához, aki a Waldorf Art alapítója, és egyben kitalálja ennek a fesztiválnak. Jó reggelt kívánok, üdvözlöm! Jó reggelt! Köszönöm szépen a meghívást! Hogy jött az ötlet? Mert annyi fesztivál van, speciál eddig rajzfesztivál még nem volt. Igen, mielőtt válaszolok a kérdésre, tennék egy varga betűt, jó? Jó, persze. Ki fogunk lyukatni a válaszhoz. Hogy mi azt gondoljuk, hogy a rajzolásnak és a festésnek is alapvetően két eredménye van. Az egyik az maga a rajz, a produktum, amit létrehozunk, a másik a folyamat, amit közben átélünk. És a rajzolás közben egy olyan tudatállapotba kerül az ember, amikor egyszerre van jelen a koncentráció és az ellazulás. És ez, aki rajzol, az azt mondja, hogy úgy elrepült az idő, hogy észre se vettem. Egy másik dimenzióba kerülök, megnyugtat, kivesz a hétköznapokból, megszűnnek a problémák. Tehát egy ilyen aktív meditációs állapot. És a rajzolás az lehet egy olyan eszköz a kezünkbe, amivel egyensúlyba tudjuk magunkat tartani. És ugye most a külső világunk az elég stresszes, ugye háború, infláció. Tehát nagyon sok ember fél. És a rajzolás és a festés ez lehet egy olyan eszköz, amivel mi meg tudjuk őrizni a belső nyugalmunkat. És igazából ezért találtuk ki ezt a rajzfesztivált, hogy aki még nem próbálta, az próbálja ki, és nézze meg, hogy neki ez a módszer, ez az eszköz egy olyan eszköz lehet-e, amivel ő jól tudja magát érezni közben. Nyilván van egy csomó más terület, más eszköz, az akinek a futás, a tánc, mindenkinek más, de a rajzolás az egy lehet egy ilyen, akinek a sajátja, azt ki tudja ezt próbálni, és arra a fesztivál keretében is meg tudja élni ezt az élményt. Az nekem nagyon tetszett a felhívásban, hogy azt írják, hogy egy alkotást mindenféleképpen meg fog csinálni mindenki, aki részt vesz. Most nyilván, aki ellógja, az nem. De hogy azt gondolom, hogy én magam nem tudok rajzolni, vagy szóval lehet, hogy tudok, és milyen el van ásva bennem, de nem volt soha ambícióm ez. De valahogy azt gondolom, hogy aki rajzol, azért azt a végeredményt is, tehát nem csak arról van szó, hogy ő kerüljön egyensúlyba, az nyilván egy fontos dolog, de az is, hogy elbüszkélkedhessen vele, hogy ezt én csináltam. Igen, a fesztiválra jelentkezhetnek teljesen kezdők, tehát ugye akik most azt gondolják magukról, hogy csak pár-két ember tudok rajzolni, és belőlem semmit nem lehet kihozni. Jelentkezhetnek haladók, akik már próbálták magukat, és jelentkezhetnek profik, tehát hogy mindenki a saját tudás szintjének megfelelően tud majd választani a programok és a feladatok között. Hogyha valaki teljesen kezdőként jelentkezik, tehát a pár-két ember szintjén van, őnekik azt a programot fogom javasolni, hogy ezt a rajzkihívást, ami az abból fog állni, hogy napi egy órát kell rajzolni a feladatok segítségével, és akkor a negyedik napnak a végére el fog készülni egy felismerhető emberi arc. És ezt a programot, ezt mi már tavaly májusban meghirdettük, és már több ezeren kipróbálták akkor, gyerekek is megcsinálták, úgyhogy én ezt biztosan merem állítani, hogy aki kipróbálja kezdőként ezt a rajzkihívás programot a fesztiválon belül, ő el fog tudni büszkélkedni azzal a rajzzal, amit a végén csinál. És ugye a fesztivál ideje alatt nem csak azt vállaljuk, hogy programokon lehet részt venni, hanem a fesztiválhoz fog tartozni egy olyan Facebook csoport, amiben, hogyha feltöltik a kihívásban résztvevők a rajzaikat, akkor kérhetnek segítséget, és mi igyekszünk majd mindenkinek válaszolni, hogyha valamit nem jól csinált, akkor mit tud kiavítani. Tehát, hogy lesz benne egy személyes segítség is ebben a 4 napban. Néztem a kínálatot, ennek a bizonyos 4 napnak a
programját, és van néhány dolog, amit nem értek, és gyanítom, hogy nem én vagyok az egyetlen. Az első nap a rajzolás, és elhangzik, olvasható benne az, hogy inverz rajzolás. Mit jelent ez? Igen, a rajzolás, az, a sima rajzolás, ugye mindenki tudja, hogy a fehér lapra rajzolunk grafitszeruzával, az inverz rajzolás pedig ennek a fordítottja, hogy fekete lapra rajzolunk fehér ceruzával. Ez egy nagyon látványos technika, hát igazából haladóknak ajánljuk, akik már tudnak rajzolni, de szerintem nekem az egyik személyes kedvencem, tehát imádom a technikát, mert tényleg nagyon látványos alkotásokat lehet vele készíteni. Rögtön utána van a háromszín technika. Igen, ez egy olyan technika, ez ilyen átmenet a rajzolás és a színes dolgok között, tehát a fekete fehér és a színes dolgok között. Nagyon régre nyúlik vissza. Három színnel dolgozunk benne, egy fekete-fehérrel és egy vörössel. A végeredmény olyan, mintha már színes lenne, de igazából aki csinálja, neki még nem kell tudnia a színelméletet meg a színkeverést, hanem csak tónusokra kell figyelni. Tehát, hogy végeredményben egy színes munka lesz, de nem kell hozzá tudni a színelméletet, színkeverést. Ez egy megelőző lépés a színes dolgok előtt. A harmadik napra ugrok, ahol is azt írják, hogy megtanulod, hogyan jutsz el az alapoktól a profi pasztelképekig. Mitől profi egy kép? Szerintem attól profi, amikor tehát ugye akármilyen eszközzel alkotunk, először mindig másolással kezdődik. Tehát azzal, hogy más művészek alkotásait másoljuk le, és ez azért segít, mert segíti a látásmódot, a technikákat. Aztán utána jön az a lépés, amikor már valaki mondjuk fényképről alkot, és szolgai módon a fényképről lemásolja az adott témát. Ez azért nehezebb, mint amikor egy festményről vagy pasztelképről másolunk, mert ugye itt nem látjuk a fényképen az ecsetkezelést, a krétakezelést, tehát hogy nem tudjuk lelesni a technikákat, hanem nekünk kell kitalálni. És a profi az, szerintem, akinek mondjuk van egy referenciafotója, de a referenciafotót az valóban csak referenciaként használja, és egy önálló alkotást hoz létre a referenciafotóból. Tehát, hogy ismeri már azokat a technikákat, hogy hogyan tudja azt a képet, úgymond egy ilyen plusz X-faktort beletenni, amikor nem szolgamódon másolok, hanem egy önálló alkotást hozok létre. Az is egy különlegessége ennek a fesztiválnak, hogy bár nagyon sok mindent kap, aki ezen részt vesz, és rá tudja szánni az időt, hogy ingyenes. Igen. Mit várhat valaki 4 napnyi tanulás után? Tehát mondjuk mivel bíztatná azokat, akik most hezitálnak? Én azt gondolom, hogy óriási a kínálata a rajzfesztiválnak, hogy nagyon sok téma, nagyon sok eszköz van benne, amit ki lehet próbálni, meg lehet tanulni. Én azt javaslom, hogy aki megnézi a kínálatot, hogy mennyi mindent lehet itt elsajátítani, tanulni, hogy válasszon ki egyet. Tehát, hogy egy eszköz, mert ugye 4 nap alatt ezt a sok mindent úgysem tudja kipróbálni, befogadni. Tehát választhatja a saját tudásszintjének megfelelően azt az eszközt, amivel ő szeretne alkotni, és arra az egyre koncentráljon ebben 4 nap alatt. És ugye amit ígértünk, hogy a 4 nap alatt biztosan el fog készülni legalább egy kép. De nyilván azt mondom, hogy kinek mennyi ideje van erre, akár több is elkészülhet, hogyha több időt rászánunk. De mondjuk egy festmény is, egy 40x50-es festmény, az egy ilyen 8-12 órás munka. És hogyha most a 4 napot veszük, akkor naponta 3 órát egy festményre rá kell szállni. Hogyha rajzolás, akkor egy kezdőbb szintű rajznak, akkor napi 1 órát, egy haladóbb napi 2 órát rá kell szállni. Tehát én azt gondolom, hogy ne akarjunk mindent, hanem választjuk ki azt, amelyik a legjobban érdekel minket, és egyet alkossunk meg. Akkor lesz szerintem maradandó, meg akkor fogom azt érezni, hogy ez sikerélmény, és büszkén mutogathatom a végeredményt. Hogy áll a jelentkezés? Nagy a tülekedés? Eddig 6000-en regisztráltak a fesztivál. Az nagyon komoly. Mondjuk ott nehéz lesz egyedileg segítséget adni. Hát 3-an leszünk mentorok ebbe a csoportba, akik, hogyha feltöltik a
rajzokat a Facebook csoportba, és ott is felváltat, hogy mi azt ígérjük, hogy ebben a nap 27-20, amíg ébren vagyunk, hát a, nem 24 órában, de hogy amíg ébren vagyunk, akkor hárman felváltat fogjuk csinálni ezt egész nap, ezt a mentorálást. Hát sok sikert hozzá. Nem szépen köszönjük. Mi köszönjük, hogy velünk volt. Viszontlátásra, minden jót. Viszontlátásra, minden jót.